A szivattyúállomás középső részén óriási tartályok vannak sok méterrel a föld alá nyúlnak. Róluk láthatod a platformokat, amelyeket a hidakon keresztül érhetsz el. A középső platform lesz nagy valószínűséggel a célod. A méréseim nem mutatnak semmilyen működő mechanikus szerkezetet arrafelé. Úgy gondolom, oda is azokat a lényeket telepítették, akik a belükben keletkezett levet beleürítik a vízbe. No!
keresztül a Déviens szférában voltam. Én felügyeltem a raktározást és a szivattyú állomás mechanikáját. Büszkén mondhatom, hogy a szivattyú állomás remekül működik, köszönhetően nekem. Az összes társam már vagy meghalt, vagy elszaladt. Egyedül maradtam. Még örülök is, hisz az orvosok a Földön azt mondták, hogy jobb, ha kerülöm más emberek társaságába. A betegséget miatt. Elkerültem az embereket. Nem hallgattam a hangokra, akik régen azt mondták, hogy menjek ki éjszaka. Az a 10 nő tényleg baleset volt. Én nem akartam. Egyre több és több rovar gyülekezik a központi vízoszlopnál. Különböző dolgokat hoznak, és felépítik a fészküket. Nem látnak engem, mert én a csőben ülök. Ide nem néznek be. Ha mindannyian a csövekben rejtőzködtünk volna, nem ették volna meg a többieket. Egész szép kis fészket építettek. Néhány órával ezelőtt köveket dobáltam rá. Jó bóka volt. Nem tudták, honnan jöttek a kövek. Olyan buták. Ma összekötötték a fészket valamilyen nagy szörnyetekkel, ami valamit belelőtt az ivóvízbe. Valószínűleg átalakítják saját szükségleteik szerint. Amikor elmentek, oda mentem egy ütővel, és szétvertem ezeket. Könnyű volt. Néhány ütés, és már is szétestek. A hangok igazok volt. Azt hiszem megtaláltam. Egyre többet sétálnak a csövem körül. A ruháimat jó messzire hagyom a rejtek helyettől. Itt azt gondolják majd, hogy meghalnak. És akkor megint biztonságban leszek. Holnap majd elmondom, hogy sikerültek. Oh.